Becsületes nevem Leonidas. Duranda. A legkomolyabb hely. Rohad a patak. Ott laknak a kanibálok. A gyerekek azt csinálnak, amit akarnak. Ez a trió. De aki jön, aki megenné a dögöt. Ő Hector amúgy. Sehol nincs ilyen csókolom. Jó napot kívánok! Akkor László kedves, bemutatja a nézőknek ezt a szobát? Persze, hogy nem. Na hogy néz ez ki akkor? Beérkezünk ugye az előtérbe. Igen. Nagyon szép, nagyon szép. Van egy nagyon szép. Hűtő. Van egy lőrésünk. Lehet lőni. Megérkezünk a WC-be, fáradjon be. Megérkezünk, hát ugye komoly a cucc, WC. Ja, kis tárolóhely is van. Valaki nem semmi. Akkor egy nagyon szép kiboltozott csempézet. Igen. Még nincsen bemenészetbe. Még. Mutassa meg, légy szíves, köszönöm. Hát, brutális fűtésvezérlő. Azért ez nem semmi. A óra az jól jár, tehát hogy igen, pontos. Teljesen pontos, másodperc pontos. Beérkezünk a főrészbe. Kibaszott nagy tévé ahhoz képest. Igen, hát ez akkora, mint otthon konkrétan. Otthon, hát pici kisebb, de ja. Laptop, az hozzájárt szobához. Kis íróasztal, meg izé. De hallod Dilaj, tehát hogy itt ilyen fiókok vannak. 20 centis matrac. Hát nem, igen. Inkább 10. Jó, kis hát a buk már ott van az ágyon. A buk, igen. Itt van. Igen, lámpa minden. És egyébként tehát, hogy az erkély, az nagyon durván komoly. Nagyon durva, tehát, hogy már csak szólnak, ha kellett volna csinálni. Amúgy tényleg. Ez akkor lenne jobb, hogyha ez otthon lenne. Konkrétan. Na? Szükség. Hozzáteszem még a videóhoz, tehát szék az minőségi. Igen? Mert hogy? Enyhén, de... Enyhén, tehát hogy ráülök és meghal. Nézzük meg. Egész stabil, fröccsöntett műanyag. Jó az. Már le is esett az óra tölteni. Na. Nézzük meg, milyen műsorokat. Nézzük meg. Amúgy jó az ágy. Tehát tényleg jó. És annyi fiók van, hogy ezt szerintem... Ezt nem tudom miből csinálni, minek csináltak ennyi fiókot. Tehát, hogy ennyi ruhája itt embernek nem lesz. De nagyon komoly. WC papír is van, mondjuk ez elég szar minőségű, tehát hogy így biztos át fog szakadni. Na mindegy. De amúgy a hűtő is jó, szóval ja. Majd még jelentkezünk. Az első kondi. Nagyon jó volt. Patika terem, kibaszott meleg van. Nem volt levegő. Semmi. Konkrétan semmi. Na, megyünk ebédelni. Ez mi Bruno? Ez mi? Fú, komolyan ilyen laposak, most tessék megnézni. És tényleg. De ez milyen creepy már, tehát hogy... De várjál, mert ezt tud beszélni. Én félnék. Ez egy életnagyságú Kovács Katalin. És beszél. Crazy. Hallod? Tehát, hogy mi van itt? Bruno, mutasd meg, mi a véleményed erről. Hát várjál. Nekem az, hogy kéne helyet találni. Hát őszinte reakció az, hogy... Ez az őszinte reakció. Ez igen. Ez de komoly, és itt egy motherfucking földgömb. Azért nem semmi, azért ez tisztelet. Te lapátja. Taki, ne törd már el. Ussam már. Miért töröd ezt? Nem akartam eltörni. Budai, nézd! Ez megy ki YouTube-ra. Ez crazy! Akkor rákeresel a Budai Kevin nevére és csak egy büdös cigánytól. és rákeresel a Budai Kevin nevére és ezt a YouTube videót fogja kiadni egyébként. Ettől lesz híres. Budai Kevin nem kérdezi, csak beleül. De mit csinálsz? Normális? Mint a kurvák. Nem kérdez, csak beleül. Az kicsi a hely a szabadításnak, nem? Ja.
Nem szokja vissza. Várjál, tesó, megadhatjuk a nevünket és az e-mail címünket. Emléklapot küldhessenek. Crazy! Lapátjét párat a kezdésnek. Inventory. Mindjárt elindul. Nyugi, ne izgulj. Még egy párat kell lapátolni. Nyugi, Kevin, csak lapátolj párat, Kevin. Olyan gyengé lapátos, hogy nem is érzékeli lapátolásnak. Kevin, lapátolj már, Kevin. Lapátolj erősebben. Kevin, ne rajtolj már hamarabb te. Be akartál rajtolni? Júj, de megindult a Kevin. Nyugi, de nem lesz baj, húzod. Nyugi, nem baj ennek minden. Gyere, finish. Jó, Kevin, ez is finish. De amúgy ez a sukorói pálya, tesó, ott a pálya szélén. Finish. Gyerünk. És Kevin már rosszabb, mint az enyém. 26. Kevin, hogy érzed magad, hogy 100 méteren lehajtott kopasz Bálintot 26 másodperces idővel? Megáll. Ez brutális. Egy ilyet szerzek otthonra, és ezt fogom streamelni. El Quattro XXL. De figyelj, bazd meg! Tehát igazából... Ja, mert ez ütődik hozzá, tesó. Ez. De rossz. Tesó, ez nagyon komoly ez az egész. Tehát, hogy ezt most nem látjátok, de itt most van egy ilyen reakcióidős ticcosság. De előttem én meg most így nézek amúgy ki. Ez így konkrétan. Ez így mi történik? Mi történik itt? Csinál az öcskös. Bruno, az meg vagy nem úgy kell ütni azokat? Normális vagy, Bruno? Ja, így kell. Nem veszik be a kezemet a cigány. Álljunk a kezelőjét. Bruno. Gyerünk. Meg egy ilyen földgomb. Nézzük, hogy gyarapszik el. Ez nagyon crazy. Nagyon jól kaptuk el a rajtot. Ilyen gyorsan tudnál elrajtolni. 9 gombot látsz magad előtt, ezek egymás után. Most akartam kezdeni. Milyen volt a futás? Most akartam kezdeni vetkőzni. Milyen volt a futás? Szar. Na? Meséled el, mit futottunk. 8x1000-et. És milyen volt? Szar. Nagyon? Nekem jó volt. Jók voltak az idők ahhoz képest, hogy milyen szarul futok, de nekem nem esett jól. Crazy. And you know what else is crazy? Is that a low taper fade like a meme? It's still massive. Na szóval ez volt az első nap. Brutális edzések voltak. Reggel volt egy kondi, nem lehetett levegőt kapni, mi nem volt nagyon nehéz, csak nem volt levegő, meg rohadt meleg volt. Ja. Aztán délután volt 8000 futás, most jön be Budai Kevin az ajtón. Jön be Kevin. Ja, Kevin az lelógta a futást, mert elhúzódott neki ez a mérés. Szóval lógott. Ja. De amúgy jól ment. Ilyen jól még életemben nem futottam, szóval sirály. Közben itt van a panoráma. Nagyon szép, milyen a legjobb szoba. Tényleg. Te vagy itt az Isten, de ne szarnákot állítus, tehát nem csak egy sincsen jó. Hogy mi nem a burgák nagy szemlélünk, és mint a kurvák. Ebből vagyok megél, a mindennapi kenyerünk, én megküzdünk mi kapunk. De a cikiből nem ottál, ez egy sajnos magnékhagyunk. Követnének ide, mint free from desire, my sense is purified, free from desire, my sense is purified, free from desire, my sense is purified, free from desire. Na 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 És csak Bruno.
crazy. Nyújj! Ezért tudnak meg ilyet. Erre lentek kell hajtani. Nézd! Bruno, látszik így benne? Így a Bruno látszik benne. Aha. Fél tolok ebbe pörgőrugást ebbe. Veszel? Veszlek. Aha. It's crazy. Elhoztam. Na mindegy. Aki az nem beszél. Nincs nálam a pénz. Nálam Van is a a pénz. nálam. Majd odaadod. Tessék. Nagy rasszista. Még nézegetik, vagy nem tudom, 2 hétig elemzik. De meg elemzik mindenkiét, és utána küldik el. Meg ezt a lépcsőset is utána 2 hétig. Most csúszunk a parkolóhoz. Csúszunk a Az balkóra. élet nem új volt a téstán, hogy levente a görög isten. De. Ez bekövető. Ez így igaz. Itt van a Velencei tó. Tehát, hogy így kompletten. Akkor dögös Robitól speciálba. Fogad sok szeretettel Robikától. Hát akkor ez lenne ugye a második nap jelenleg. Most fogunk majd lemenni reggelizni. Ilyen köd van a Velencei tavon. Nagyon komoly. Nagyon szép. Reméljük a reggeli jobb lesz, mint a vacsora.
Nem a merőbe. Függőséget okoztál. Függőséget okoztál. Függőséget okoztál. Függőséget okoztál. Tiszteletem uram, milyen volt a Hyrox? Szar volt. Meghal az Achillesem. Éppen most a szteroidokat most adagolom be magamnak. Igen. Tehát ezt egy szünetet ki YouTube-ra, szeretném, hogy kiderüljön, hogy amúgy lövöm magam. Hallod, de komolytan medence vagy. Ja? Hát akkor addig szívod, amíg van. Írod az ütemet két nap. Itt van az addig szívod, amíg van. Itt van az a 3 oldalon. Itt van-e? Ezt megnézem, kíváncsi. Hát mi is ezért mentünk. Román cigány. Ez a komoly hely. Ide belépni 1 millió forintba kerül, szerintem. Ja, hát ilyen otthon is van. De amúgy tényleg van. Azt szerintem a másik épület. Ott, oda volt kiírva. Miért hoztad le? Eu me joguei pro andar. Parado no bailão, no bailão. Com o popozão e o popozão no chão. O popozão no chão e o popozão no chão. Eu parado no bailão, ela com o popozão no chão. O popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão. Eu parado no bailão, ela com o popozão. E o popozão no chão, e o popozão no chão, e o popozão no chão. Que eu queria muito ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. Hoje nós nem conversa. Tô decidido e não é à toa que eu me joguei no Mandela. Foi que eu me joguei pro Mandela. Parado no bailão, ela com o popozão e o popozão no chão. O popozão no chão e o popozão no chão. Eu parado no bailão, ela com o popozão no chão. O popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão. Parado no bailão, ela com o popozão e o popozão no chão, e o popozão no chão, e o popozão no chão. A gangue tá presente. Adivinha, chegou no baile. É a gangue, pô. Fala que ama, eu tô mentindo, menina. Eu sou artista focado e capacitado em tacar forte nas novinhas. Eu já sofri por amor, mas não sofro mais agora. O tu vem pisalando o corpo do pai, pisalando o corpo do pai, de triptease na minha cama. Joga essa órbita na minha direção, piranha. Sabe que é tudo
esse cara aí, ó. GGH Shake, porra. Vida na galáxia. Se fala que amor, eu tô mentindo, menina. Eu sou artista focado e capacitado em tacar forte na novinha. Eu já sofri por amor, mas não sofro mais agora. O tio vi pisa lá no corpo do pai. Ai, ai, pisa lá no corpo do pai. Ai, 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 ai. Faz striptease na minha cama, joga essa rabeta na minha direção, piranha. Sabe que é certo, tu volta de pé na pampa e no outro dia liga e fala que me ama. Faz striptease na minha cama, joga essa rabeta na minha direção, piranha. Sabe que é certo, tu voltar com as pernas bamba e no outro dia liga e fala que me ama. Que me ama. Que griten los que están presentes. Hoy pa' bailar hasta el presidente. Estoy tan pegado que no salgo de tu mente. Quieren apagarme y yo no tengo fuente. A bailar no existe pena. Este funky se candela. De aquí nadie va pa' afuera. Esto lo bailan en la favela. Izquierda, derecha, pa' arriba, pa' abajo. Izquierda, derecha, rompiendo. É o flauta envolvente que mexe com a mente de quem tá presente. As novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai com o bumbum tam tam. Mueve ese bumbum tam tam. Mueve ese bumbum tam tam tam. Mueve ese bumbum tam tam. Mueve ese bumbum tam tam tam. Mueve ese bumbum. Ese bumbum. Ese bumbum bum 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 bum. Back it up, make me cock it and rev it. And not just any man can get it. Me not care if you have good credit. You better can't angle the thing when me send it. Me not drop off, when me pop off. Girl walk off, till it broke off. Don't stop off, till it stop off. Good pussy make the whole dance lock off. Tell me say me thing turn up the thing till the thing burn up. Wine up on a girl till the girl mash up. Now show the thing like a dumper truck. Ayo me thing good, and me thing sharp, and the thing set, and it's sitting loud, and the girl good, but my face bad, and me thing real and it can't stop. É o flauta envolvente que mexe com a mente de quem tá presente. As novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai mexe o bumbum tam tam. Vem desce o bumbum tam tam. Vai mexe o bumbum tam tam. Vem desce o bumbum. Vai com o bumbum. E aí, fior? Rompiendo. I know the thing that you like. I know the way that you move. We making love the first night. Boom boom bang bang boom. Hey, big up my jeweler, big up my 4-5, big up my Ruger. Hey, big up the bad bitch, cause they treat me like king of the moondog. Yeah, I'm a savage, some of them 21, some of them Cougars. Hey, automatic spazzing, jumping in the crowd, just like Uzi. Yeah, Black Stallion, I'ma gon' flex and fly out to Cuba. Yeah, if you got good pussy, let me hear you say hallelujah. Yeah, yeah. É o flauta envolvente que mexe com a mente de quem tá presente. As novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai treme o bumbum tam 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 tam. Tipo vavazio, vai com o bumbum tam tam. Me toco la flauta, se pone pa' mí, pone pa' mí. Yo prendo el ambiente, yo tengo la María de Jamelín. Y yo la toco así, y yo la toco así. Y después de un momento, ella se olvida de ti. Se olvida porque solo le hablas de joya, botella, dinero. Ella no es nada. Nosotros le damos lo que a ella le gusta, por eso es que estamos primero. Y yo la toco así, y yo la toco así. Y después de un momento, ella se olvida de ti. Tá gostando, mano? Tá vendo essas ideias, mano? Tá vendo? Sempre tem aquele
mente, né, mano? Aquele amigo que é abusado. É, viado, cê tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Daí fazendo a mesclagem, cê tá ligado o que dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente. Abusada, Mas só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum, ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum. Ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, taca em um por um. E a partir desse momento, taca em um por um. Bum, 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 bum. Olha o tamanho dessa raba, ela joga na cara. Olha o tamanho dessa raba, ela joga na cara. Ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Ela joga na cara, joga na cara, joga na cara dos quebrados. Tu tem que assumir que tu é foda. Tu tem que assumir que tu é foda. Que tu é braba, cai jogada de bunda toda recalcada para. Como que ela tá gostando? Olha a Maria jogando a bunda. Olha a Carlinha jogando a bunda. Olha a Fernanda jogando a bunda. Essas meninas tão doidas e malucas. Essas meninas tão doidas e malucas. Ela joga a bunda pro alto, caiu, deixa bater. Ela joga a bunda pro alto, caiu, deixa bater. Ela joga a bunda pro alto e cai no gosto e no DG. Ela joga a bunda pro alto e cai no gosto e no DG. Como que ela tá gostando? Que isso, não? Abusadamente ela vai batendo, bum, bum. Ela vai sentando, bum. Ela vai quicando, bum, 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 bum. Ela vai batendo, bum, bum. Ela vai quicando, bum. Ela vai sentando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum. Ela vem quicando, bum, bum. Ela vem tremendo, bum, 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 bum. Abusadamente. Abusadamente. Aumenta essa porra aí. É tudo na conta, vai. Agora sim. Remix. Nacho, cê acredita? Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha a explosão. Bada boom, lingerie filled up the room. Slip off the feet like a broom. I see you tryna fit in and ain't no room. She want a selfie, I took the selfie. You tryna get rich, I'm tryna get wealthy. Aim for the stars, expensive cars, ride over Mars, playing with guitars. This is the sound, I feel it and know. Travel the globe, I'm back and behold, I'm inside their soul, outside the lot. They call all the shots. I'm ballin', you not. The ball in my court. I turned up the torque. I'm going real fast. I'm hand on the ass, Brazilian with the wag. Eating bossa nova, coming Casanova, coming Casanova. Dale, de Brasil pa'l mundo entero. ¿Quién es la que se anota primero? Que bailemos funky, funky, fun, funky, funky, fun. Dale, de Brasil pa'l mundo entero. ¿Quién es la que se anota primero?
as amigas, essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha a explosão quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sarra e o bumbo no chão, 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 chão. Te traje un ritmo que te gustó. Baila que baile funk. Dale pegadito hasta abajo y es slow. Con tu flow, flow, flow. Fresh like just hopped out the room. Jet fuel, I'm running on fuel. 6 bitches coming soon. Bad boy like Loon, I'm in Holland. Shorty on opium balloons. I'm pull up to the club, spending 26 Madonna. Every time I step out, every 6 coming. Baby girl, bring your sister and your mom. I'm a 3D, I'm a natural dime. Dale, de Brasil pa'l mundo entero. ¿Quién es la que se nota primero? Pa' que bailemos funky, funky, fun, funky, funky, fun. Dale, de Brasil pa'l mundo entero. ¿Quién es la que se nota primero? Pa' que bailemos funky, funky, fun, funky, funky, fun. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha o que ela faz no baile funk com as amigas. Olha a explosão. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tem vá. Sábado na balada, o quê? A galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein, pá. Eu quero ver só vocês agora. Nossa. Ai, se eu te pego. Pá. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein, pau. Hey, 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 hey. Que delícia, hein? Ai, se eu te pego. Eu
Gustavo Lima e você. Gustavo Lima e você. Mais tarde tem balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Volt szerintem kb. 14. Én azért vállalok, akkor több gólt kapunk, mint az előbb volt. Azt nem majd váltunk. Beneenged, bassz meg! Beneenged a gólt. Várjon a felállat, hogy kell. Mennyire mondjuk szólni? Az a seggel beszálltunk, Geci, most meg az jól működik, bassz meg. Até o sol raiar, essa menina vai estar...
hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. A galera canta assim, ó. Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar, curtição. E hoje vai rolar. Gata me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, rolar até o sol raiar. Gata me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, rolar. Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você. Gustavo Lima. Quem gostou, joga a mão pra cima e balança aí. Fuego, la música del futuro. Chosen Few Urbano. Una vaina loca que me lleva a la gloria. Nunca he sentido nada como esto en mi vida. Ella me descontrola cuando estamos a solas. Cuando yo siento eso es una vaina ratata. Toda la noche ella me desea. Contigo yo lo hago donde sea. Se muere porque quiere que la pegue a la pared. Le gustan los tigres que son juguetones. Quiere que la cambie de posiciones. Ya le gusta y disfruta. Duro quiere que le dé una vaina loca que me lleva a la gloria. Nunca he sentido nada como esto en mi vida. Ella me descontrola cuando estamos a solas. Cuando yo siento eso es una vaina ratata. Es lo que buena tú estás con tu pum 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 pum. Yo voy a darte por tu bum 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 bum. Póngate choco mami tum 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 tum. Si lo hacemos en mi carro hace brum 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 brum. Ando con el tanque full. Szemed nem ver át, átlátok rajtad, neked kell az egész világ. Megvárod még az est leszáll, majd rafináltan bedobod az ártatlan taktikát. Rosszabb, mint egy cigánylány, teljesen megbabonál, aztán csak úgy odébál. Nem kell neki szép virág, csak bedobom a rossz fiút, és ő már egyből fantáziál. Köszönöm, de nekem most jobb egyedül, egy kapcsolatban csak egy gyenge szív menekül. Estiek mindenkiben bele szeretünk, aztán gyorsan kell felejtenünk. Sok minden szól ellenünk, hosszú távra, baby, jobban nem is tervezünk. Egy randit azért ejtettünk, legrosszabb esetben éjszakára el leszünk. Már mondok neked szépeket, hazudhatok bármit, baby, úgyis elhiszed. Úgy ragyog a két szemed, mint a hajnal csillag fent az égen, és ezt élvezem. Na gyere, baby, megtanítalak élni, megmutatom velem milyen egy éjszaka. 0-tól 100-ig 3 másodperc látszik, hogy jól érzed magad. Köszönöm, de nekem most jobb egyedül, egy kapcsolatban csak egy gyenge szív menekül. Estiek mindenkiben bele szeretünk, aztán gyorsan kell felejtenünk. Na gyere, táncolj, baby, azt szeretem megy lányba, hogyha forr a vére. Az éjszakában megbeszélik, jó a vérem. Hát ezért írok sokszor ilyen jó zenéket, mert engem sokszor elkerül a józan élet. Hát ezért írok sokszor ilyen jó zenéket. Na, hogy van, pestiek? Köszönöm, de nekem most jobb egyedül, egy kapcsolatban csak egy gyenge szív menekül. Mi pestiek mindenkiben bele szeretünk, aztán gyorsan kell felejtenünk. Köszönöm, de nekem most jobb egyedül, egy kapcsolatban csak egy gyenge szív menekül. Mi pestiek mindenkiben bele szeretünk, aztán gyorsan kell felejtenünk. Mi pestiek mindenkiben bele szeretünk, aztán gyorsan kell felejtenünk. Aztán gyorsan kell felejtenünk.
mikor leszáll az éj, még utoljára elmegyek érted 100 érvem lenne arra, hogy elfelejtsd, de jól tudom, neked ez nem megy. Nem bírtam vérettel, már megint innom kell. 3 napig kimaradás. De csak ne szólalj meg, az első kérésed. Töltsek még egy Finlandiát. Már is a poharadat töltöm, rajtam az öltöny. Semmi se számít, a pénzemet költöm. Mert ami bulizunk, a robban az a bomba. Lalika már így jó, folyik a vodka, egy pohár. S minden gondod, de feleded. Csörög a telefonom, de én már leteszem. Már jó kérd az új kört, majd én fedezem. Nyaros éve, ahogy szeretem. Már az ég, ma ennél picit többet is ér. Mert ami fáj, azt átadom. Ma eliszom a bánatom. Nem bírsz a véreddel, már megint innom kell. 3 napig kimaradás. Te csak ne szólalj meg, az első kérésed, hogy töltsek még egy Finlandiát. No, mi lesz, ha elpattan a húr? Forró vérem elszabadul. Ne pánikolj, csak legyél haza, mert reggelig nem megyünk haza. Amíg az italot keverem, gyorsan köröket lekavarom. Szabály nem szabhatár, csak élünk szabadon. Minden úgy lesz, ahogy te akarod. Itt van a te csapatod. Jövök, megyek, tesóm, milyen vagyok. Veled leszek, lalit, nagyon bírom. Köddé válik a fájdalom. Eliszom minden bánatom. Figyeld, milyen csinos, közelebb hívom. Lazán talán kicsit megsimítom. Megmutatom neki majd az új dalom. Amit akarok, azt mindig megkapom. Nem bírtam vérettel, már megint innom kell. 3 napig kimaradás. De csak ne szólalj meg, az első kérésed, hogy töltsek még egy Finlandiát. Hozzad a vodkát, testvérem, szomjas a banda, nem részeg. Rendeljünk pár nő testére, így teszünk pontot a végére. Hozzad a vodkát, testvérem, szomjas a banda, nem részeg. Rendeljünk pár nő testére, tegyünk itt pontot a végére. Nem bírtam véreddel, már megint innom kell. 3 napig kimaradás. De csak ne szólalj meg, az első kérésed. Töltsek még egy Finlandiát. Nem bírsz a véreddel, nem bírom, innom kell. 3 napig kimaradás. Az első kérésed, hogy töltsek még egy Finlandiát. Ó, nem, majd nem. Mióta kimásztam a pokolból, jó nagy pofonnal távoztam a gonosztól. A bal oldalam off, minden sokkal nehezebb lett. Mindig is harcos voltam, ez már úgysem rengetett meg. Bánkodtam rengeteget, a fájdalom a barátom lett. Remélem büszkén tekint le rám az én apám ott fent. Széthullott minden, a csapatom is darabokban. Bratya, ezt nem mindenki bírja így a csatasorban. Volt itt minden balhé, jussomért is marakodtam. De az igazság a szívem cifi capatokban. Bárcsak visszakapnám az időt, mit pazaroltam. Alig kaptam én, de cserében minden nem odaadtam. Újból járni, hallani, látni csak álom volt. És mindenhol csak az akadályok, zátonyok. Legyen baktálós, aki engem átkozott. Túlélem ezt is, mert a világ és sem változott. A világ változik, én nem fogok. Akkor sem, hogyha a gonosz megkopog. Inkább könycsepp folyjon arcomon. Én akkor is harcolok. Régi barátból ellenség. Mondd, hova tűnt el az emberség. Keresem, de nem jártam sikerrel. Elveszett már én. Van, aki birtokokat örökölt, én aneurizmát. Meg is küzdöttem vele úgy 800 éjjel át. Kajakra éreztem, hogy itt a vége már. De valamiért a bátyja újból fénybe jár. Megküzdök most ezzel is, mert egy életem, egy halálom. És a boldogságom, barátom, én megtalálom. Minden napon, minden kis karácsony, nagy karácsony. Nem mondja senki rólam, hogy ezzel most nagyra vágyom. A bal oldalon minden ízületem gatya lett. Hogy egy kicsit jobban legyek, minden forint arra ment. Minden napos
küzdelem, az életem a tét. A világért sem adom fel, mert ezt dobta a gép. Ezek után, bratyó, mit is mondhatnék? Az nem én lennék, hogyha csak úgy tova rohannék. Ez így HIB, RID és dobozi nacika. Elindul a lavina, mert ez a dal is patika. A világ változik, én nem fogok, akkor sem, hogyha a gonosz megkopog. Inkább könycsepp folyjon arcomon, én akkor is harcolok. Régi barátból ellenség, mond hova tűnt el az emberség. Keresem, de nem jártam sikerrel, elveszett már rég. A világ változik, én nem fogok, akkor sem, hogyha a gonosz megkopog. Inkább könycsepp folyjon arcomon, én akkor is harcolok. Régi barátból ellenség, mond hova tűnt el az emberség. Keresem, de nem jártam sikerrel, elveszett már rég. Így legyetek szerencsések! Ezt a dal nagyon sok szeretettel küldenék a vállalkozó testvérek, a Porsche és Norbinak a 40. születésnapjára. És elsősorban a testvérei, a Tibi és a Luci, és a sógora Zador, a kománya Frifi, a barátja Zsolti, és kíván neked a családod nagyon sok erőt, egészséget, boldogságot! Szabad Riptoki Norbi, a Porsche király! És akkor itt van a Norbi! Járom kellem ezt a nagy világot, a boldogságomat én megtalálom. A milliókból, a nagy szalonokból az új Porsét kihozom. A legújabb Porsche Norbi! A zsebemben nem félnek az eurók, mit tudjak csinálni, pujárok, én vagyok. Money, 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 így élem a világot, így keresem, devlám, én a vagyonom. Legyél szerencsés Norbi, még legalább 100 évig, így kedveskedjen neked a családod, mindig csak a jóba. A Porsche király mutasd, hogy kivették Magyarországon. A legújabb Porsét én megveszem, lásd testvér, milyen életet én élek. Irigylik a sok ember az életem, tudatom, hogy nagy lesz a keretem. Kávé rengetén a szandili, szandili, tuké páletén a habibi, habibi. Money, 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 szilové, szilové, bárok amimo, ambe tutem merakle. A zsebemben nem félnek az eurók, mit tudjak csinálni, pujárok, én vagyok. Money, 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 így élem a világot, így keresem, devlám, én a vagyonom. A legújabb Porsét én vezetem, lásd testvér, milyen életet én élek. Irigylik a sok ember az életem, tudatom, hogy nagy lesz a keretem. A zsebemben nem félnek az eurók. Ne basztál, nem tudod! Pujárok, én vagyok. Money, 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 így élem a világot, így keresem, devlám, én a vagyonom. Mutasd meg, hogy ki vagy Norbi Budapesten, nem csak Budapesten, az egész országban. Hagyd tudják meg, hogy a Porsche és Norbiból csak egy van, a Porsche király Norbi. Kávé rengetén a szandili, szandili, tuké páletén a habibi, habibi. Money, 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 szilové, szilové, o bárok amimo, ambe tutem merakle. A zsebemben nem félnek az eurók, mit tudjak csinálni, pujárok, én vagyok. Money, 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 így élem a világot, így keresem, devlám, én a vagyonom. Hol megyünk, hogy válaszoljál már. Szaunázni. Azt a Levi! Azt meg te sötét. Te. Lesz a durva.
Taki kamerázol? Muruino Rosalia Caladevla. Így rácsapott, és utána ízbe. Sukar Santo Rosalia. Adela és Luka. Ezek a szorok mindig ráznak emberek. Megverem őket, hogy beráz meg a szét. De nem basszak, ez mindig ráz. Mindig ráz ez a szar. Nem tudom, ez nagyon szarul csinálta meg az elektronikát. Hát ja, valaki jófosul csinálta meg. Azért elég kis zorral ez a kamera. Nagyon zorral. Nagyon pacek. Milyen komoly, hogy itt látom a fejemet. Tudjátok, mit tettem ott a telefonnak a vízállót? Hát az... Ne, amúgy sem megyünk vízbe. Ne, a jacuzziba. Hát jó, de... Mi csak a videózat, hogy állapasztom a jacuzziba. Igen. Amúgy ezt elérhetjük. De ez vízálló, nem? A vízálló. Meg hőálló. De soha lekapcsolt. Levédett, megy, csak a képernyő. Faszért kapcsolt ki a képernyő. Ja jó, most már jó a képernyő. Most már jó a képernyője. Most jó, mert úgy van beállítani, kapcsoljuk ki a képernyője, nem elég. Ja. Miri így nagyon gyorsan. Mit csinálsz, Teleli? Most lemegyünk a víz alá. Bazd meg! Oh, Blackberry! Oh, Blackberry! Liftezünk? Liftezünk. Oh, Blackberry! Really gets me high. You know that's alright. Oh, Blackberry! Oh, Blackberry! Oh, Blackberry! Oh, Blackberry! Azért ez... Na Csumi! Várj, egyik menjünk már le! Jó, felöltözünk! Hey yo!